Ugye a mai hegesztőversenynek és ennek az egész rendezvénynek ugye elég komoly relevanciája van, ugye mind ipari, mind akadémiai szempontból. Ugye alapvetően a műanyag hegesztés az egy olyan témakör, amiről viszonylag kevés szó esik, akár az oktatás területén is, ugye egy kicsit ilyen sarok területe ez a műanyag feldolgozás technológiáknak. A hegesztéssel tudunk olyan szerkezeteket létrehozni, amik utána nagy méreteket, vagy nagy egyediséget, vagy nagy komplexitást képviselnek. Az utóbbi időben nagyon sokat fejlődött ez a technológia is, ugye az eszközök is, ugye mint a ma bemutatott új Munch hegesztőgép, ugye egyre inkább intelligensek lesznek, ugye egyre inkább kapcsolatot tudnak teremteni, ugye céges hálózatokkal, felügyeleti rendszerekkel, és ez ugye mind abba az irányba tolja el a dolgokat, hogy még inkább minőségbiztosított hegesztett kötéseket lehet készíteni. Ez rendkívül fontos ez a verseny, mert még soha nem volt ilyen verseny. A piac nem szakképesítéseket követel meg, hanem termékorientált minősítéseket. Az egy fokozattal magasabb szint, tehát hegesztő minősítéseket is. Ebben az Umundum Kft. Élen jár ezen a területen. Ezt egymagába szigetelten nem lehet végrehajtani, hanem ez csak együtt, közösen, közös cél, és ezért ez a verseny fog folytatódni. A polipropilén a kedvenc anyagom, ezzel is dolgozunk a legtöbbet. Én végül is a szemináriumot tartom érdekesnek, hogy halljak olyan dolgokat, amiket esetleg még nem tudok, és biztos lesznek olyan jó információk, amiket el tudok majd használni később műanyaghegesztés során. Izgulok, készültünk a versenyre. A versenytől azt várom, hogy megméretessem magam, hogy mégis mik azok a szakmai területek, ahol fejlődésre van szükség, és mi az, ahol megállom a helyem. Mivel hogy ez egy kihívásnak tűnt, így hát szívesen elvállaltam, mert ugye ez engem nagyon érdekel, ugye 24 éve ugye ezt csinálja az ember, ugye ez teljesen érthető ettől. Ez a PC, ez az átlátszó műanyag, az feladta a leckét, megmondom őszintén, de hát sikerül. Ami itt most kihívás volt, hogy én PVC-t még soha nem hegesztettem. Hál' Istennek volt egy próbadarab, úgyhogy ott volt körülbelül 10 centinyi hegesztésem, hogy kitapasztaljam, hogy viselkedik ez az anyag, úgyhogy ez a része nem tudom, hogy sikerült, mert ezt soha nem használtuk. Ezek a szakmai fórumok, illetve rendezvények, ezek mindig nagy lehetőséget biztosítanak arra, hogy a szakmának ezzel a részével foglalkozók még jobban megismerhessék egymást, és ugye nagyon jó, hogy a hegesztők is megjelenhettek ezen a rendezvényen, ugyanis igazából ugye rajtuk múlik az, hogy egy termék az milyen minőséget fog képviselni. Nagyon sikeres volt ez a mai verseny, illetve a rendezvény, és remélhetőleg ennek lesz folytatása, és ez egy versenysorozattá tudja majd kinőni magát, és a műanyag hegesztés az még ismertebbé, akár ugye népszerűbbé válik majd akár az egyetemi hallgatók, akár ugye a munkakeresők között is.